Sziasztok, Galu vagyok. Ha szeretnétek folyamatosan ilyeneket lőni, akkor ne menjetek sehova. Mindjárt kezdjük. Tehát, ahogy azt már sejthetitek, ez nem egy gameplay videó lesz, hanem megpróbálom nektek megmutatni, hogy hogyan érdemes snipert használni. Nézzük is meg magát a buildet, hogy kell kinézzen egy sniper, vagy mire kell odafigyelni. Talán a három legfontosabb. A bullet velocity, tehát milyen sebességgel megy a lövedék. Ez ugye azért lesz fontos, hogyha oldalra halad az ellenfél, vagy messzebb van, akkor mennyire kell elé lőni, hogy eltaláld az ellenfelet. Illetve a bullet drop, hogy mennyire esik lefele a lövedék, tehát minél messzebb van, akkor minél kevésbé kelljen fölé célozni ahhoz, hogy eltaláld az ellenfelet, illetve az adz, tehát hogy milyen gyorsan tudjad a szemedhez húzni magát a szkópot. Talán ez a három legfontosabb, legalábbis én ez szerint építem a buildeket, és ebből is nekem a legfontosabb az adz, minél gyorsabban tudjak célozni, főleg, hogyha agresszív sniperes play-t akarok játszani, akkor közelre fogok lőni, ott a bullet drop nem fog annyira számítani. Ide lehet még sorolni ugye a fire rate-et, mint tényezőt, de bolt actionnél nem ez fog szerintem határozni. Ugye azt a tényezőt, hogy egy hite fejre vagy nem, vagy milyen távolságon belül, ugye itt azért benne van az is, hogy valamit valamiért azért fel kell áldozni, illetve az idle sway, hogy amikor nem tartod vissza a lélegzeted, akkor mennyire leng ki célozva a cső, vagy a célkereszt. Ezek is szempontok, de szerintem az, amit elmondtam az elején, az a három fő szempont, ami miatt építsétek a snipert. Hogyha lassan tudod odahúzni a szemedhez, az biztos, hogy nem jó. Akkor a második dolog, hogy mit vigyél a sniper mellé. Ugye régen VZ1 elején mindenki AR-t vitt. Ott még nem volt úgy movement, nem mozgott úgy mindenki, mint most. Régen mindig AR-t vittek a sniper mellé. Most én azt mondom, hogy az esetek 95%-ában, kivéve, hogyha éppen véletlenül van egy olyan AR, aminek nagy a fire rate-je, nincs nagyon a recoilja, és gyorsan meg lehet építeni azt úgy, hogy nagyon gyorsan tudja velem mozogni, akkor éppen lehet AR-t is vinni mellé, de az esetek 95%-ában egy jó SMG az sokkal jobb választás lesz egy sniper mellé. Az az én véleményem. Például egy ilyen. Ez pontosan fog lőni, és tudsz vele mozogni is. Bátornak kell lenni, hogyha snipert használsz, meg közelharcba is bele fogsz keveredni. Merni kell SMG-t vinni a sniper mellé. Én ezt ajánlom. Következő dolog a hardscope és quickscope kérdés. Ugye hardscope-ról akkor beszélünk, amikor célzol, és becélozva maradsz, és úgy próbálsz eltalálni valakit, vagy egyik emberről a másikra rátenni. Tehát folyamatosan célozva próbálsz lőni. Szerintem ez egy nagyon rossz verzió, mert abban a pillanatban, hogy becélzol, már és egyből nem lősz, vagy azon 2 másodpercen belül nem sütöd el, akkor utána, ha te húzogatod jobbra-balra, próbálod lekövetni az ellenfelet, úgy nem fogod sosem eltalálni. Előfordulhat, hogy eltalálod, de sokkal ritkábban. Én minden lövés között, ha megnézitek a videókat, minden lövés között, ahogy előttem már, veszem le az adzot. És betölt, már húzom vissza. Úgy sokkal hamarabb el fogod tudni találni. Ezt próbáljátok ki, tényleg így kell lőni. Hogyan szúr ki enemit? A monitor bal, illetve jobb oldalán, a perifériás részben, teljesen a szélén kell koncentrálnod. Úgy, hogy te középre nézel, de a szélekre koncentrálsz. Sosem oda koncentrálok, ahol a videóban a célkereszt látszódik. Ha sokkal hamarabb észreveszed ott a mozgást, ha már megvan, akkor nyomsz egy elmozdulást, de közben neked fejben tudnod kell, hogy amit te kinéztél pont, az hol volt. És amikor te már becélozva oda fogsz nézni, kibújva egy hard guardból, akkor már egyből rá fogsz tudni lőni. Erre fogok most példákat mutatni.
Szóval, itt is van ez a tipikus jelenet. Mindjárt oda pörgetek. Hát amiről az előbb beszéltem. Igen, itt van. Tehát amiről az előbb beszéltem, hogy most rám lő a srác. Ott bal fölül láttam, hogy ott állt egy gyerek. Jó, ezt elrakom, ez most nem számít. És lőnek hátba. Az látszódik, meg hallatszódik, meg ha megnézitek a bal felső sarokban, itt látszik, hogy ő onnan föntről lő engem. Elmegyek fedezékbe, és itt már be tudom azonosítani nagyjából, hogy ő hol van. És óvatosan kikinézegetek, hogy ténylegesen lássam, hogy ő pontosan hol van. Ott már láttam az árnyékát, és ott már ki is szúrtam. Ki is szúrtam, hogy itt áll a srác, és ilyenkor kell azt nektek elképzelni, hogyha visszacsúsztok balra és kinéztek, akkor pontosan hova kell majd előre céloznotok ahhoz, hogy eltaláljátok. Nem biztos, hogy oda fogjátok húzni, de azt már egy kicsi korrekcióval abban a pillanatban le kell reagálni. Így is volt, egy picit föl kellett húzzam. Ugye visszatekerjük. Kicsit belassítjuk. Kinéztem. Már tudom, hogy hova kell majd célozni nagyjából. És ennyi. A következő is egy hasonló példa lesz. Egyébként ezeket nem azért választom, mert annyira jó lövés, hanem ezzel jó szemléltetni azt, hogy hogyan kell mozdulni. Szóval, felmászok, és ott már látom, hogy ott van a srác. És az első dolgom az lesz, hogy ide jobbra becsússzak, hogy ne legyek openbe, mert már simán észre fog venni egy pillanaton belül. Hopp, már rám is húzta, tudja, hogy ott vagyok nekem, de jobbra be kell csúsznom. Elnéztem jobbra, becsúszok mindjárt, vagy legugolok, nem tudom pontosan. És nekem közben azt tudnom kell, hogy ő hol volt, és feltételezem azt, hogy ott marad. És amikor kinézek, akkor már csak egy kicsi korrekció kellett. Még egyszer nagyon picit lassabban. Tehát ugye kimegyek jobbra, tudom, hogy hova kell célozni. Alá céloztam, és már kapta is. Nyilván inkább gyorsan SMG-re átváltunk. Helyzet előnyben vagyok, mivel le van már törve. És kész. Tehát az előzőekben ezt a taktikát megbeszéltük. Kiszúrsz valakit, becsúszol fedezékbe, és miközben te elmozdultál, tudnod kell, hogy hol volt az elemi, hogy amikor már kinéz, akkor pontosan hova lőjél. A következő az a zuhanó vagy eső embernek a eltalálása. Ez sem egy nagy lövés, most nem azért van, szintén mondom, ezt nem azért ezeket választottam, hanem ezen jó demonstrálni. Esik a srác, próbál visszajönni a tornyba, előbb lőttem le éppen egyébként. Elrontottam, jó, újból lövöm. Nem találom el. Lootolgat, és akkor mindjárt le fog ugrani. Ennek örülök, mert felém jön. A feléd zuhanó, vagy eső, ernyőző embereket sokkal könnyebb ellőni, mint akik elfele mennek tőled, azokat általában nagyon nehéz. Sokszor nem is érdemes velük szenvedni. Bemérem, jó, tudom, hogy ez lebegni fog. Picit túlságosan elélődtem, és bum. Nézzük meg, mit rontottam el az első lövésnél. A tempót levesszük. És látjátok itt is. Be volt célozva, de direkt visszacéloztam, mert tudtam, hogy akkor nem fogom, akkor biztos voltam benne, nem fogom eltalálni. Nézem. És akkor majd most, ugye. És egy picit túlságosan elélődtem. Ezt észrevettem az első lövésnél, meg egy picit közelebb is került hozzám. És ott már annyival kellett pont elérni, és ezt érezni kell. Ez minden snipernél más. Nem csak minden snipernél, minden buildnél. Ha ezen másik cső van, vagy másik
nem tudom, valami más rajta, akkor ez már nem igaz. Meg kell szokni egy fegyvert, érezni kell, hogy melyik az, amelyik nekünk fekszik, és azt kikísérletezni tapasztalat útján. Ha ilyen messze van, akkor ennyivel lőttem el. Eltaláltam, nem. Hát ez a lövedék erre ment, akkor most egy kicsit közelebb vagy messzebb célzok. Ez most egy ilyen szitu volt, és be is adta a fejest ráadásul a harmadik lövésre. Továbbá. Vannak olyanok, akik úgy játsszák ezt a játékot, mintha valódi harcmezőn lennének. Állnak egy tetőn, és akkor folyamatosan nézik a távcsövüket, és ha valaki megáll egy helybe, akkor megpróbálja ellőni, és hogyha még fejbe is lövi, de nem hal meg, akkor meg szidja a játékot, hogy szar volt a játék. Na ezt nem így kell játszani. Ez egy arcade game, itt mozogni kell, gyorsnak kell lenni, nem a realisztikusság a lényeg, hanem az ügyesség. Szóval, amiket mondtam, azok segíthetnek abban, hogy jobb legyél a sniperrel. Valószínűleg nem mondtam el mindent, nem is akartam túl hosszúra készíteni a videót, de a kérdésetek van, kommentben írjátok meg nyugodtan, nagyon szívesen válaszolok, ha észrevételetek van úgy szintén, és hogyha tetszett a videó, akkor kérlek, nyomjatok egy szabot. Köszönöm szépen, még jelentkezem.